Sziasztok! Ez is egy újabb videó lenne. Most elmondom a játékba a parancsnokokat. A parancsnok az, hogy ha támadsz, akkor van egy ember, amelyik bónuszokat ad a katonáidnak, vagy a eszközöket segít gyengíteni, vagy valami. Nekem most ezek vannak, nagyobb szinteken többet tud csinálni. Ezekben is van a támadó parancsnok, és van a védő. Most elsőnek bemutatom a támadót. A támadóba a érdemes inkább a 90 távos csinálni, ami távos katonákat segíti. Nekem majdnem az egész 90 távos. Van egy kivétel, ami közel, amit inkább ha mondjuk közel távol, akkor legyen közel is. A többi nekem vagy 90 közel, vagy 90 táv, ami a legjobb, ha van egy 90 közel, 90 távos. Azon belül inkább a falvédelmet érdemes még csinálni, ami falat segít gyengíteni, és nagyon jó, ha van olyan, mert akkor nem kell küldjé falat legyengítő eszközöket. Ezekben is van, amelyik falat segít, van melyik gyorsaságot segít. Van inkább a gyorsaság és a távra szoktam én hagyatkozni. Azon belül van-e a fosztogató, amivel tudsz fosztani 70 zsákmány fosztogatásból. Ezt is érdemes persze ilyen csinálni. Igen, akkor a kövek azok is nagyon fontosak. A kövek azok, hogy a parancsnokodra feltesz ilyen bónuszokat. Mondjuk az udvart, az arcvonalat és a szárnyat. Én ezek közül inkább én a udvart szoktam, és a szárnyat én inkább ezeket szoktam, de persze tehetsz arcvonalat, és az a jó, hogyha támadsz, akkor mutassam meg, ha támadsz, akkor több katonával tudsz menni. Mondjuk ez, ami 45 szárnyas segít, 20 szárnyas és 41 udvart, itt lássátok 96-tal takar ide, melyik mondjuk csak udvar segít, akkor kevesebbet tudsz, 71, ez is sokat számít, több katonával tudsz menni a támadásba. Igen, és ezek inkább távosokat, hogy mondom, csináljatok. De persze, ha jó, ha van 90 közel, 90 távos, az nagyon jó, mert mind a kettő segíti. És a késő veszik észre, az is nagyon jó. Mondjuk ez a tavaszi szett, ami 50%-a késő veszik észre a támadás. Nagyon jó, mert akkor nem tudnak védőt küldeni, hanem lássák a támadás hamar. Én inkább ilyen tegyetek a hős, ami még segíti a parancsokot, abból is a falast, ha tudtok tenni, ami falvédelmet csökkent, ezek vagy csökkensen, vagy gyorsaságot segítsen, vagy udvart. Én inkább falat szoktam tenni, de ha támadsz rablókat, akkor tudsz ilyeneket kapni. Ezek közül van a legendás, a hősi, és az a zöld, ez. És a kövek közül is vannak a szintek, a 8-as, 7-es, 6-os, ezek a legjobb, melyik a legnagyobb szintű. Menjünk a védőbe. A védő az a kastélyaidat segíti védeni. Nekem a legjobb szettem az a jeges szett, ami fullba fel van húzva, és ilyen falas kövek, több katonát tudsz kiküldeni a védésbe. Mert én ezt húztam fel fullosba, ami 90 közel 90 táv, nagyon jó ez. Persze többet tud csinálni, ez is 90 közel, ez is. És ez amúgy figyelmeztetés. Itt is vagy ilyen falat segítsen, vagy kaput, vagy udvart. Én inkább a udvart szoktam tenni, és a kaput se ezeket, hogy segítse. Ezen kívül itt is vannak hősök, amik segítenek a több katonát küld, vagy a támadásokat hamar fogják mutatni, vagy ilyesmi. Hát itt is vannak inkább itt a közel, ha kinek nincs meg a 90 közel 90 táv, inkább egy 90 közeles csináljon, de legyen benne táv is, hogy ha támadod, akkor közellel védj, és igen, az eszközök a védésben azok is fontosak, megmutatom, csak lépjek be a védési menübe, bocsánat, ilyen lassan megyek, igen, itt van a védési menü, lássátok, ez a szett, és ez a főkastélyom a védelme, lássátok, ennyi a védő bónuszok,
és ezeket is, ha támadnak, ezeket le kell gyengítsék. De ha neked vannak védők, és ha többet tudsz nekem 520-atok felküldeni, az nagyon jó, ha itt is 3 oldal van, és ha támadnak, mind a 3 be kéne jussanak, de ha egyiket levéded, akkor nem kap bónuszt az udvarba, és így nem halnak annyi katona. Itt is vannak eszközök, amik növelik a védést. A legnagyobb a falba ez, mint 40-50%-os segít. Másik az a távot segíti. És azon kívül van a közelt segítő, ez a mészpol, vagy a szegek, vagy hogy dobószegek, amik közelt segítenek. Itt a közelt is van még az alka, amit ez is nagyon fontos, nem tudom kivette le. Itt persze udvar alkot is érdemes tenni, de az is sokat számít. Ennyi. Nagyjából a szettekről még mit beszéljünk? Persze ezt is kalandokba tudod szerzni. Mondjuk most itt van a szamuráj kaland, a sugon, amiben most nem tudtam támadni sokat. Itt is meg tudod venni a támadó szettet, és itt van a védőszett. A védőt nagyon jó megcsinálni. Mindig próbáljátok megcsinálni a védőt, mert nagyon sokat segít. Most csak a támadó van meg, a védőt nem tudtam megcsinálni, de meg fogom csinálni azt is, hogy a támadóba elkapnak nevezetű. Ez nincs fullba felhúzva, de ez is jó szép parancsnok. 90, amúgy csak 90-et tesz fel mindenből, hiába 104 távolság, csak 90 tesz fel. 90 táv, 80 közel, 75 fal. Ez nagyon jó szett, és érdemes megcsinálni. Ami kalandot kell vegyed, vannak ezek a többi, ez a mondjuk a Halloween is. Persze, akinek több ideje van, az vehet pénzé is, de nem olcsó. Nagyjából ennyi. Igen. Köveket elmondtam, hősöket elmondtam. A megjelenítés az olyan, hogyha támadnak, akkor mondjuk a kastélynak egy ilyen kinézetet teszel, ami nekem már nincs. Így szebben néz ki a kastély, vagy más kinézete. Persze ezt is érdemes. Azt is kalandba tudsz szerzni, vagy valami. Na, akkor ez a videó is ennyi lenne, ha tudtam segíteni, akkor jó, mindig ezt mondom. Na jó, akkor ha meg akartok ilyen videót, akkor kommenteljetek és mondjátok, hogy miket nem értettek, és én segítek benne. Sziasztok!